Ha nyár, akkor Mladi Fest. Szeretettel köszöntelek benneteket, és köszöntöm meghívott vendégemet, dr. Téglási Imrét, az Alfa Szövetség elnökét. Köszönöm Isten a meghívást, hozott. Isten hozta önöket is. A beszélgetés apropója az az volt, hogy idén nyáron kerül megrendezésre első alkalommal a Mária Besnyei Mladi Fest, Medjugorjei Mladi Fest mintájára, és a ti szervezeteteket is meghívott vendégként köszönhetjük majd, és a civil falunak résztvevői lesztek. Köszönjük a lehetőséget, élni fogunk vele. Amikor felhívtalak telefonon, ugye mi nem sokat beszéltünk még telefonon, viszont annyira jó volt a téma, ahogy meséltél róla, és olyan rendkívül hitelesnek bizonyultál, hogy azt mondtam, hogy muszáj, hogy találkozzunk a Mladi Fest magazinban is. Köszönöm ezt a bókot, igyekszem megszolgálni. Amit én tudok rólatok, és akkor majd kérlek, hogy te egészítsd ki minden egyébben, ami fontos tudnivaló, életvédelemmel foglalkoztok, és ami nekem csodálatos volt a telefonbeszélgetésünk alkalmával is, hogy te azt mondtad, hogy te egy abortusz túlélő vagy. És ettől szebb életfeladat és hivatás, amikor valaki tényleg ilyen hitelesen tudja elmondani, hogy mit jelent ez minden oldalról megélve, ez önmagában egy csoda, azt gondolom. Az Alfa Szövetség munkájáról, a te személyes indítatásodról mit lehet tudni, miért jött létre? Hát azt hiszem, hogy több oka volt a dolognak. A személyes ok az volt, hogy valóban 1951-ben a szüleimet kitelepítették Budapestről, és politikai üldözöttekké váltak, osztályellenségi minősítették őt a kommunista illetékesek, vagy illetéktelenek, és két gyermeke volt már édesanyámnak, és úgy gondolta, hogy a harmadik, akivel nem várandós, nem diadalmas, nem áldott, nem várandós állapotúnak érezte magát, az már túl sok neki. Tehát éheztek, bántották őket, verték őket, nem volt munkája apámnak. Tehát úgy gondolta, hogy a gyerektől való megszabadulás az ő útja és lehetősége. Édesapám, aki egy több gyermekes katolikus családnak volt az első szülött fia, nagyon-nagyon ellene volt, és mindent elkövetett, hogy ez ne következzen be. Nem is történt meg az abortálásom, amit ugye az itt létem is jelez. Viszont sajnálatos módon egész életünkre az anyámmal, és így nevezem most nem anyám, édesanyám, hanem anyám, az anyámmal való kapcsolatomat gyakorlatilag hát súlyosan rongálta ez a helyzet. Tehát az a bizonyos ősbizalom, ami minden gyermekben ki kell, hogy alakuljon, hogyha őt várják, ha őt szeretik, ha ő rá jól gondolnak, és őt valóban szeretettel fogadják. Szóval ez nem alakulhatott ki, és azt lehet mondani, hogy egészen a haláláig egy nagy jeges űr lakott köztünk. Noha ő mindent elkövetett, amit a gondoskodás szintjén el lehet követni, de sajnos az a bizonyos nagyon bensőséges, nagyon meleg kapcsolat, ami anya-gyermek viszonylatában jó, ha van, az nem jöhetett létre. Tehát magyarán én tulajdonképpen hosszú ideig nem tudtam ő rá mondani azt, hogy édes anyám, mert nem tudott ő elfogadni, mert nem tudott szoptatni, tehát ő gyakorlatilag nem volt készen, nem lehetett készen, mert abban a megalázott helyzetben értem is én ezt valamennyire, nem volt fölkészülve arra, hogy ő ne csak anya legyen, tehát biológiai szinten következzen be valami szerepváltozás az életében, hanem a lelki szinten, az érzelmek szintjén is. Tehát ő nem tudott sajnos édesanyává válni, és hát ezt nagyon megszenvedte a kapcsolatunk. Én hosszú évtizedeken keresztül küzdöttem ezzel, végül is halál előtt döbbentem rá, hogy valóban az édesanyám volt, még akkor is, hogyha ő azt az édességet sajnos nem tudta úgy és olyan formában megadni, amire én áhítoztam, amiért én epedeztem, de ez volt a motiváció. És aztán 21 évvel ezelőtt alapítottuk az Alfa Szövetséget, tehát a személyes motiváció itt volt részemről, mert a saját személyes veszteségeimet úgy gondoltam, hogy át kell gondolnom, és rájöttem, hogy ez nem csak az én személyes sorsomról szól, hanem az egész földrész, egész Európa, az egész világnak egy nagy-nagy kihívást jelent, hogy a termékenységünket, az Istentől adott termékenységünket, a férfi és a nőnek ezt a legnagyobb kincsét hogyan kezeljük. Ki a termékenységünk? A férfi és a női termékenység. Az enyém, ugye ki szokták írni hasukra a feministák, hogy az én hasam az enyém, ne avatkozom bele senki. Hát ez nem teljesen így van. Az mindannyiunké. Mondjuk első körben a partneré, akivel együtt él, és akitől adott esetben gyermeke született. De kicsit tovább menjünk, akkor az összes ősünké is, az ősünknek is a kincse ez, mert hiszen ők azért szenvedtek, dolgoztak és szerettek,
hogy folytassák az életet. Tehát egy küldetés, egy misszió mindannyiunk számára az, hogy ezt a kincset, ezt a nagy-nagy nemzeti kincset, és itt most már egészen más régiókban mozgunk, ami nem személyes régió, hanem egy közösségi régió, azt őrizzük meg, védjük, és ez a mindenkori politikai hatalomnak is a kihívás és a feladat, hogy ez a nagy nemzeti kincs, mindennél értékesebb nemzeti kincs, a termékenység, a testi és a lelki termékenység, ez megőrzésre kerül. És persze egyházi feladat is, tehát nekünk hívőknek is alapvető és elsődleges feladatunk, hogy a biológiának ezt a 4 milliárd éves törvényét, amit a Teremtő Isten bízott egyébként ránk és fogalmazott meg, szaporodjatok és sokasodjatok, ezt tartsuk be, mondjuk ki azt, hogy legyen meg a te akaratod, sőt, mondjuk ki azt, hogy legyen nekem a te igéd szerint, és akkor ugye a szűzanyát idéztem, az ő igéje pedig az élet igéje, az út és az igazság igéje. Szűzanyát említetted, mondtad, hogy édesanyáddal viszontagságos volt egy ideig a helyzet, de hogy harmadik gyermek voltál, a legkisebb? Igen, én lettem a legkisebb gyermek. És édesanyjának a másik két testvéreddel milyen volt a kapcsolata? Nekik édesanyjuk volt, vagy nekik is inkább táplálójuk? A megédesülés az egy különleges titok. Az azt jelenti, hogy hogyan tudom minél mélyebben, minél elemibb ösztönnel elfogadni azt, hogy én szülő vagyok, és tudom befogadni a szívembe a gyermeket. Ez nagyon-nagyon nehéz, és különösen nehéz a nehéz szociális helyzetben élők számára, akik tehernek érzik, valóban teher, nekik úgy érzik, nekünk áldott és várandós állapottá kellene, hogy váljon. Tehát ő a gyermekei közül azt hiszem, hogy a első gyermekét ugye spontán abortusszal veszített el, a második gyermeke, a Téglási Ferenc nevű bátyám, ő megszületett, egyébként a születésem körülményéről készített is egy filmet, Soha sehol senkinek címmel, 7 nemzetközi fődíjjal jutalmazták ezt a filmet, tehát benne is lehet látni ebben a filmben, hogy hogyan élt a család, hogyan próbált szegény anyám engem abortálni, és volt egy kedvence anyámnak, ezt a középső bátyám élvezte, ezt a kedvenc mi volt, ő volt a Liebling, ő volt a bálvány. Nagyon érdekes magyarázatot máig se tudok erre találni, valamiféle rejtett ok miatt ő volt a szívecsücske, hogy úgy mondjam. Adott-e neked bármilyen segítséget, fogódzót lélekben, azt, hogy van egy égi édesanyánk? Hát úgy adott nekem fogódzót, hogy felnőtt koromig kutattam, hogy hol is van az én igazi édesanyám. Egészen kicsi koromban, ez 2 éves lehettem, 2-2,5 éves, a környezetemben élők azt mondták egy nőre, hogy ő a te édesanyád. Én pedig nem tudtam ezt érzelmileg elfogadni. És aztán 11 éves koromban megtudtam, hogy ez az én földi anyám, akit nem éreztem édesanyámnak, ugye abortálni akart engem. És aztán nagyjából a felnőtt koromban jutottam el ahhoz, hogy van egy égi édesanyánk is. És ez az égi édesanya az, aki küldött nekem egy földi édesanyát is. Volt egy unokatestvére anyámnak, aki balettáncos volt, és aki keresztanyaként vonult be az életembe, de én őt édesanyámnak éreztem. Tehát a kicsi rút békát azt kiöltöztette, új ruhát vett neki, cipőt, kimosdatta, és elvitte az operába, ahol én a Diótörő című operának a segítségével, meg a táncosok segítségével úgy éreztem, hogy magában a mennyországba varázsoltak engem, ahol fölemelnek, és ahol minden és mindenki rólam szól, és nekem adja elő azt a csodát, aminek én részese lehettem. Kaptál és aztán még idősebb koromban döbbentem rá, hogy az anyaságnak van egy ősmodellje. Ez az ősmodell, ez az archaikus, archetipus nevezők így, ez a szűzanyának az ősmodellje. És van erről egy nagy-nagy könyv is, a Magna Mater, vagy a Nagy Anya című könyv, ami arról szól, hogy az emberiség történetében sok ezer mítoszt vizsgáltak a kutatók, és rájöttek arra ezek a kutatók, hogy 2 modell létezik. Az anyai modell és a szűznek a modellje. Szűz az a modell, amit a fiatal lányoknak és a nem házas nőknek követni illik és érdemes, mert az védi meg őket a mindenféle veszedelmektől és ballépésektől és károsultaktól, és az anyaság pedig az, amit vállalniuk kell és érdemes és lehet, mert az igazi csoda egy nő életében. Hát ez a modell a mi hitünk szerint a szűzanyában ölt testet, szűz és anya a kettő együtt, és tulajdonképpen erre akkor folyamatosan, de egyre inkább meggyőződtem, hogy ő a mi igazi édesanyánk, a mi igazi égi édesanyánk, és ő az, akinek a mintája,
akinek a példamutatása, visszautalnék az előzőekre, hogy legyen nekem a te igéd szerint az élet igéje. Tehát ezt az életigét kell nekünk segíteni, hogy ezt az életigét vallhassák a földi asszonyok, a földi édesanyák, és hogy valóban lehessenek édesanyák, és édesülhessenek meg. Én is így érzem, hogy mindannyiunknak van az égi édesanyja, de ezt az égi édesanyát nem valahol a felhők között kell elképzelni, hanem mindannyiunk szívében, mert itt van, jelen van velünk, és súg nekünk, üzen. Erről szólt egyébként az a nagy-nagy üzenet, amit néhány évvel ezelőtt tengertől tengerig a tenger csillagával elnevezésű ikon vívő zarándoklattal jeleztünk. 65 ezer kilométert utaztunk a Csenztohvai Szent Szűzanyának a kegyképével, az úgynevezett Fekete Madonnával, és egészen Vlagyivosztoktól, egészen Fatimáig, Európában is, Ázsiában az ő apródjaiként, vagy az ő udvartartásaiként imádkoztunk, hirdettük az élet szent igét, ami a mi szűzanyánkban testesült meg. Az égi édesanyja nagy segítséget nyújthat ugye ahhoz, hogy minden nehézségen átjussunk, vagy a fiatalok átjussanak. Meséltem neked ugye, hogy én ügyvédként dolgozok, és nagyon sok családot látok, akik a válás szélén, amikor állnak, és kérdezgettem őket, hogy vajon mi vezethetett ide, akkor rengetegszer, körülbelül 80-90%-ban derül ki az, hogy volt valamilyen abortusz közeli, vagy abortusz, konkrét abortusz élmény. Van olyan, ahol tud róla a férfi, van, ahol csak a nő, van, ahol ez kettejük között is titok volt, van, ahol beszéltek róla, de ugye a férfiak, mint ahogy magát a szülés, vagy a várandóság folyamatát is nehezen fogják föl, hiszen a nőnek is azért van rá 9 hónap felkészülni, és még ott sem mindenkinek van egyből az anyai ösztön, az anyai élmény. Szegény férfiaknak még nehezebb a dolguk, és sokszor látom azt, hogy a férfiaknak az, hogy egy nő átesik egy abortuszon, az körülbelül annyi, mint hogyha elmenne fodrászhoz és levágatná a haját. Ami nyilván a nők részéről is egy nagy hiányosság, hogy miért nem osztják meg az érzéseiket, a gondolataikat. A férfiak is utána olvashatnának, utána nézhetnének, és nagyon tetszik nekem egy mondás, egy atya mondta, hogy az a család, aki tud közösen imádkozni, az nem fog elválni. Ez lehetne egy külön téma, mert van olyan, amikor a válás egy új lelki utat tud megnyitni, a megújulás meg az önismeret felé, de nagy általánosságban ezt én is így igaznak érzem. Mi lehet szerinted azok, bár inkább az érdekelne, hogy szerinted mit lehetne tenni, hogy ne legyen ennyi abortusz? Hát először is ugye föl kellene fedezni a szerelmet. Nem a szexet, mert arról mindenhol, minden lépten nyomban, minden utcasarkon és minden formában kapunk, tudunk, de hogy mi a szerelem, arról keveset beszélünk. A szerelem az egy olyan kapcsolat az én álláspontom szerint, amelynek két szereplője van, két földi szereplője, a férfi és a nő, akik egymást a maguk teljességében átadják egymásnak, és egy szent szertartás keretében, egy harmadik kívánatos személy jelenlétében, ez a Teremtő Isten, azt a szerelmi aktust hajtják végre, aminek eredménye lehet egy gyermek, de nem csupán a szerelmi aktusról, magáról az aktusról van szó, hanem arról az érzelmi azonosulásról is, amivel ez a két ember egymást elfogadja. Tehát nem csupán a szexuális vagy a nemi közösülésnek a pillanatára gondolok, hanem ennél sokkal szélesebb értelemben. Na most ez az, amit elfelejtettünk, és azt felejtettük el leginkább, hogy megfelelő alázattal, megfelelő szolgálattal kell ezt a szent szertartást végezni, ahol nem arról szól a nő szerepe, hogy legyen nekem az én igém szerint, legyen úgy, ahogy én akarom, vagy a férfi, hogy legyen nekem úgy, ahogy én akarom, hanem legyen nekünk, kettőnknek az ő igéje szerint. Tehát mindketten a teremtés alázatos, hűséges szolgáiként fogadják el egymást, és ajánlják föl szerelmüket a világ mindenség urának, annak a 4 milliárd éves törvénynek, amiről az elejében beszéltem, a szaporodás és sokasodás törvényének, de nem csupán erről szól természetesen, hanem egymás mélységes és holtig tartó vállalásáról is. Na most hát ezt kellene talán megtanítani a fiatalajainknak, meg az idősebbeknek is, mert ugye a mi generációnk, én ugye 60-as éveimben járok, már mi sem kaptuk meg ezt a tanítást, hogy a szerelemnek ez a misztikus, ez a csodálatos, ez a földön túli jelentés, ez hogyan jelenik meg
az, vagy kell, hogy megjelenjen az emberek életében. Tehát mondjuk, amikor a fiataljainkat 12 éves kislányomat a Pátyi Általános Iskolában arra tanítják, egy kondommal és egy uborkával, hogy hogyan kell fölhúzni a kondomot az uborkára, és hogyan kell közösülni, akkor az messze távol áll attól, amire én gondolok. Tehát nincsen lélek. Abszolút nincs lélek. Tehát itt egy mechanikus bemutatása van annak, mondjuk ki a szót, pornográf bemutatása van annak, és annak a fertőző jelenségnek, amitől nem fogják ezek a 12 éves, 5. osztályos gyerekekről beszélek, nem fogják megtudni, hogy milyen ebben a csoda, mi ebben a teremtés. Hogy egy világot tudunk majd teremteni, és hogy tudunk teremteni, ha megfelelő érettséggel, megfelelő tisztasággal, megfelelő elszántsággal, megfelelő önismerettel, ne soroljam még mi mindennel, adott esetben szülői és iskolai támogatással is, társadalmi támogatással is megőrizzük azt a nemzeti kincset, amiről beszéltünk, a testi és a lelki termékenységet. Tehát összefoglalóan akkor mondhatjuk, félreértés ne essék, nyilván erre a felvilágosításra is szükség van, de ezt ki kell egészíteni a lélekkel. Egy nagyon érdekes kutatási eredményt olvastam. Statisztikát készítettek arról, hogy a családok milyen értékeket tartanak legfontosabbnak átadni a következő generációnak. És akkor szerepelt benne ilyen, hogy tudatos életmód, egészséges táplálkozás, vagyongyűjtés, háztartásvezetés, baráti kapcsolatok ápolása, szórakozás, művészeti alkotó tevékenység, és nem volt közte a szeretet. Nem volt közte a szeretet kommunikáció, hogy annak mi a módja, azt hogy adjuk át. Nagyon átcsúsztunk a matéria felé. Igen, és hát itt lenne a minden egyháznak, de ugye mi katolikusok lévén, a mi katolikus egyházunknak is óriási feladata. Hát ugye a jegyes oktatása az egyik lehetőség arra, hogy beszéljenek erről a házasulandó felekkel a plébános atyák. De úgy tűnik, hogy egy kicsit tágabb körben is kellene mozognunk és elmélkednünk. Jelesül, hát arról kellene sokszor és sokkal többet beszélnünk, hogy a magyar katolikus egyháznak milyen óriási esélyt jelent a világegyház, a katolikus egyházhoz való tartozás, és az, hogy nekünk olyan szent életű pápáink voltak, köztük ugye második János Pál pápa, Szent második János Pál pápa, aki az Evangélium Vitae nevű, vagy az Élet Öröm Híre elnevezésű enciklikájában nagyon világosan leírta azt, hogy milyen csodák és milyen veszélyek vannak a szerelemmel kapcsolatosan, de lehet folytatni tovább a Donum Vitae-vel, vagy a Humanae Vitae-vel, amely pontosan ilyen kérdésekről szól, például az úgynevezett lombikozás. Nem, ugye tavaly nyáron volt egy ezzel kapcsolatos fölhorgadás kormányzati körökben, hogy ami egyik kitűnő püspökünk szóvá tette augusztus 20-án, hogy miért kell támogatni azt a orvosi beavatkozásnak azt a folyamatát, amelynek jegyében magzatéletkorú gyermekeket ölnek és pusztítanak el, annak érdekében, hogy megszülessen egy, elpusztítanak 10-et, és mondjuk egy talán abból világra jön. Tehát ugye ezek a napi kihívások vannak, amikre hál' Istennek ugye ez a mi kitűnő püspökünk, Veres András atyáról beszélek. Nagyon gyóntatom volt gyerekkoromban. Na, hát akkor tudod, hogy milyen kitűnő emberről van szó, és bátor, ugye nem elég a kitűnőségben én a bátorságot is beleértem. De hát legyenek bátrak a papjaink, hogy mutassák meg a teremtésnek azt a csodálatos, mondjuk ki, az általános papsághoz vezető folyamatát, amiben egy nő, meg egy férfi, tulajdonképpen papként, a teremtés papjaként tud társa lenni a világmindenség urának a teremtésben, de hogy ez milyen csodálatos, hogy milyen fantasztikus. Ez egy tanítandó valat. Ezt bizony tanítani így kell, és ehhez vannak csodálatos tanítóhivatali állásfoglalások, tehát úgy tűnik, hogy ezeket az egyházunk talán egy kicsit bátrabban jó lenne, hogyha a közéletbe tudná sugározni, és ne csak a templomokban, ne csak a jegyes oktatásban hangozzék el, hanem adott esetben az Apostol TV és más sajtótermékek is jelezzék ezt a csodát, amitől megfosztjuk magunkat, ha nem tudjuk, hogy mi. Én azt gondolom, hogy egy nagyon jó folyamat indult el, legalábbis a Mladifest szervezése kapcsán is magam látom, hogy
milyen sok jó civil szervezet van. Ugye nekünk a fesztiválunknak az a célja, én mindig azt szoktam mondani, hogy mi 3 napot foglalunk le a 365 napból. És én azt szeretném, hogy azok a civilek, akik ellátogatnak a fesztiválra, és a civil falunknak a kitelepülői lesznek, mutassák meg, hogy miért érdemes velük felvenni a kapcsolatot, és az év másik 362 napjára, ami kimarad, adjanak egy jó alternatívát, egy jó közösséget, ahol a lelket is lehet építeni, szépíteni. Még azt szoktam mondani a fesztiválunkról, hogy ez ilyen lelkiálló képesség növelő Tornacipőszentek fesztiválja. De így is gondolom, és nekem nagyon érdekes tapasztalat, mediációs előadásokat tartok családoknak, és Menjek vagy maradjak címmel kerül ez megrendezésre, és nagyon sok az érdeklődő, és nagyon kevesen mernek eljönni, mert tabu. És milyen érdekes, ugyanúgy, mint az abortusz, hogy ha valaki odaadja a gyermekét másnak, örökbe adja, az ciki. De abortuszra elmenni nem. Miért? Az egyikkel megöli, a másikkel nem. És ugyanez a válás. Elmegy valaki egy szakemberhez, akkor az ciki. Ha elválik, azt valahogy úgy tudomásul veszik, van alóla valamilyen erkölcsi-lelki felmentés, nem tudom pontosan miért. És nagyon érdekes, és sok olyan feladatot adok a pároknak, prevencióként, amit ha végigcsinálnak, azt mondom, hogy na, akkor utána jöjjenek vissza, és mondják azt, hogy tényleg válni akarnak, vagy nem. És meglepő, hogy olyanok vannak benne, hogy közösen csinálnak dolgokat, egymás szemében néznek, ha baj van, minden héten 5 percet szánnak arra, hogy megbeszélik azt, ami a lelküket nyomja, tehát nem a tennivalókat, hanem ami a lelki nehézségeket okozza, és meglepő eredményeket lehet elérni. És én annyira drukkolok nektek, és kívánom a Jóisten segítségét és kegyelmét, hogy amit ti képviseltek, az sok fiatalhoz eljusson, hiszen amiről beszélünk, ezt fogom mutatni, hogy ezt én kaptam tőled a műsor elején, és ugye egy csodálatos kisbaba, már mindene van, nagyon parányi még, és még ettől nagyobb magzati korban engedélyezett Magyarországon az abortusz. Tehát azért tartom fontosnak a ti hivatásotokat, munkátokat, mert olyanról beszélünk, ami valóban az élet. Az élet maga, te is ilyen voltál, én is, a kedves nézők, mindenki. Nagyon remélem, hogy sok fiatalhoz el fog jutni az üzenetetek a fesztiválon, és azt szeretném, hogy tel is tele legyen a sátratok sok érdeklődővel. Muszáj, műsoridőnk a végéhez közeledik, de muszáj valamit megkérdeznem, rendkívül érdekel. Sok vallásos családról hallottam azt, hogy egész magas számban küldik a gyermekeiket, lányaikat abortuszra, mert hogy kellemetlen, hogy vallásos családként a lányuk megesett. Mit lehet tenni, mit lehet tanácsolni, hogy lehet ebbe, szabad ebbe beavatkozni? Hát alternatívát kell kínálni. Tehát ugye a jelen pillanatban az abortusz irányába minden út szabad, minden út ki van kövezve, nyugodtan lehet arra menni, az élet irányába nincs. Tehát mondjuk az a családvédelmi szolgálat, ami a állami népegészségügyi és tisztviselői szolgálat keretében belül működik, itt van mondjuk 100-110 védőnök, aki főállásban foglalkozik azzal, hogy a hozzájuk betérő abortusszal viaskodó nőknek tanácsot adjanak. Ide bemegy 100 nő abortusz veszélynek kitéve, és 95 marad ugyanígy. Tehát nem jó a hatásfok. Mit lehetne tenni? Hát először is eszközöket kellene adni egy ilyen hálózat munkatársainak kezébe. A szociális nyomorhelyzetet kellene tudni enyhíteni. A jogi helyzetet átgondolni, a mentális, az életvitelbeli, az egészségügyi problémákhoz kellene egy komplex gondozási rendszer, ahogy ugye vannak már drogambulanciák, ugyanilyen ambulanciákat kellene Magyarországon létrehozni, ahol minden abortusz veszélynek kitett anyát veszélyeztetett terhesként kezelnének. Ma Magyarországon nincs terhes gondozás. Ez van, hogy bemegy oda, nem tudjuk, hogy mi történik, aztán kijön, és 100-ból 95 abortál, az nem jó arány. Kellene, hogy terhes gondozás is legyen, ne csak várandós gondozás, amikor a nők úgy érzik, hogy minden kerek, minden szép, van partnerem, sajnos, stb. Hát az a várandós gondozás. De a terheseket, akiknek valóban teher, ezer ok miatt, azt sajnos Magyarországon ebben a percben nem látja el semmi. Ezért van az évi 30 000 abortusz. Egész Lengyelországban, a 37 milliós Lengyelországban 1 000 abortusz van. És ezért van, hogy 1956. június 4-e óta, az abortusz törvény óta, a legalizálás óta 7 millió magzati életkorú gyermeket nem engedtünk megszületni. És ezért fog történni majd a következő években,
Ennek a hosszú távú hatásaként az, hogy a ma 9 millió 700 ezeres magyar lakosság 7 millióra, 6 millióra, ki tudja mennyire fog csökkenni. Magyarán az a bizonyos nemzethalál, amiről már Johann Gottfried Herder figyelmeztette a magyarságot, hogy kihaltok, ha így folytatjátok, aztán Kölcsey, aztán Vörös Marti és mások, Fekete Gyula legutóbb, az most történik, e percben, amikor mi beszélünk. Tehát mit lehet tenni? A hívő embereknek azt kell, azt a mintát kell jelezni, azt, hogy a szűzanya is életveszélynek volt kitéve akkor, amikor vállalta Jézust, mert megkövezték volna áldosságon kívüli gyermekért. 13 éves volt, tehát ne cippeljük el a 10 éves gyermekeinket abortuszra azzal, hogy még éretlen vagy. A természet nővé tette őket az első menstruációval, és azzal, hogy volt egy érettetesejt, amit ilyen vagy olyan körmények között megtermékenyítettek. És aztán emellé tegyünk le egy nagyon komoly szociális gondozó ellátó rendszert, ami minden erejével, és adjunk nekik hatalmat ezeknek a munkatársaknak, hogy ők dolgozzanak, azon van, hogy legyen út, legyen igazság és legyen élet. Egy gondolatot meg kell osztjak veled. Nagyon keveseknek mondtam eddig el, de akik benne voltak, érintettek, ők tudják. Volt egy, vagy ez van egy nagyon jó barátnőm, és egy olyan helyzet adódott, hogy babát vár, de nem volt teljesen biztos abban, hogy kitől. És hát ugye döntést kellett hozni. Aki kisebb esélye lett volna édesapa, ő azt mondta, hogy ő vállalja akkor is, hogyha a másiktól van. És a lány meghozta a döntést, hogy ő szerette volna megtartani, de aki jó esélye az édesapa lett volna, ő azt mondta, hogy ő nem szeretné. Meghozta a döntést, hogy akkor elveteti, és eszközrendszerről beszéltünk. Hát én fölmentem a netre, és kerestem egy olyat, hogy ima a meg nem született gyermekekért. Mondom, hogy én ezt azért elkezdem mondani, meg a hozzá kapcsolódó mindent. Ugye ez egy napi kötelezettség 9 hónapon keresztül. Lelki adoptálásról van szó. Lelki adoptálás, így van. És én elkezdtem mondani, és nem sokkal később mesélte a barátnőm, hogy bent volt a kórházba, már ott feküdt a műtőasztalon, és azt mondta, hogy ő most akkor visszaöltözik, és hazamegy, és megtartja. És milyen érdekes volt, mert akkor nagyon sokat imádkoztam azért, hogy megszülessen a baba, hát ugye nyilván. És akkor azt gondoltam, hogy siker, az imának milyen ereje van, és minden megoldódott. Beleélte magát, mindenkit felkészített, hogy akkor akármilyen színű is, de hogy lesz a baba, és másfél hónapra rá kiderült, hogy olyan 3 rendellenességgel is rendelkezik a baba, hogy nagyon pici esélye van, hogy élve megszületik, de ha megszületik, akkor napjai vagy órái lesznek hátra. Ennek ellenére a lány úgy döntött, hogy megtartja. Nyilván mondtam az imát folyamatosan tovább, hiszen mi más lehet ilyenkor egy barátnőként tenni, és utána az orvosok azt mondták, hogy most már az édesanyja életét is veszélyezteti, és ugye megszülesztették. Mondta, hogy ő még látta a picit, és utána teljesen összetört a család, barátok, ugye mindenki, és nagyon sokat gondolkoztam, hogy uram, most jót tettem, vagy rosszat, hogy elmondtam ezt az imát, mert ugyanez lett volna a vége, de így már beleélte magát, és egy picit szabadosabb életet élt, néhány évvel később egy csodálatos megtérés várt rá, és ugye most azt a krisztusi szeretetet, ami mindannyiunknak lelki táplálékul szolgál, azt viszi szerte a világba, úgyhogy igazából minden úgy van jól, ahogy ezt a Jóisten elgondolja. Tehát az ima lehet még egy csodálatos fegyver. Mi azt szoktuk mondani egymásnak köszönésképpen, meg elköszönésképpen, hogy életre fel, békét az anyamében. Ebben a történetben nekem az a fontos üzenet, hogy én vagyok az alfa és az omega, a kezdet és a vég, a szomjazónak ingyen adok inni az életforrásának vizéből, te ingyen akartál adni krisztusi sugallatra az életforrásának vizéből, de a krisztusi, isteni szándék úgy látszik az omega irányába hajlott, ezért nem maradhatott életben. Kisgyerek, ezt is fejlehajtva, fejünket lehajtva el kell fogadnunk. Nagyon szépen köszönöm neked a beszélgetést. Találkozunk akkor június 8-9-10-én, ott Mária Besnyőn a Mladi Festen. Szeretettel várunk, és akkor kiadványokkal, aktivitással, mindennel. Ott leszünk. Köszönöm szépen. Életre fel. Életre fel. Isten áldjon.